tessék, hogy időről időre fel kell menni a hegyre. A hegyre, ahol közelebb az ég, tisztább a levegő, ahonnan sokkal messzebb lehet ellátni. Láthatjuk az utat, amin jöttünk, és az utat, ami előttünk van. Ezért aztán, amint mondják, az igazán fontos dolgokkal is könnyebb foglalkozni. Március 15-e ilyen hegycsúcs számunkra, a magyar nemzet számára, és most ezekben a gyorsan változó időkben különösen fontos, hogy együtt ünnepeljük március 15-e igazságát, vagy igazságait. Különös aktualitása van ennek a kérdésnek, hiszen 169 éves a forradalom, és 150 éves a kiegyezés. Forradalom és szabadságharc, vagy kiegyezés? Szabadságharc, vagy kompromisszumkeresés? Melyikben vagyunk jobbak, mi magyarok? Költői a kérdés, mindenki alkatának, meggyőződésének megfelelően felelhet erre, hogy inkább kiegyezés vagy szabadságharc párti, de egy biztos. Forradalom és szabadságharc nélkül nincs méltányos kiegyezés. Még akkor sem, ha a kiegyezők nem mindig ugyanazok, akik a szabadságért harcoltak. Van példa erre is, arra is. Két emberi sorsot hoztam ide, két magyar nagyság. Gróf Andrássy Gyula alakja kívánkozik ide először, akit 1851-ben Ferenc József császár halálra ítélt, és távollétében jelképesen felakasztották egy szalmavágót a helyén, és ő, aki párizsi száműzetésben volt, a párizsi társaságban ezért megkapta a szép akasztott nevet. És aztán 1867-ben ugyanez a császár Ferenc József kinevezte magyar miniszterelnöknek. Egy felakasztott miniszterelnök. Ilyen is csak a magyar történelemben van. És ha folytatjuk, a szobrával, az 50-es években eltávolított Andrássy Gyula szoborral a parlament elől, Magyarországgyűlés előtti térről, nem csak hogy eltávolították, hanem anyagából öntötték Sztálin szobrát felvonulás téren, és mert hogy ilyen is csak a magyar történelemben van, volt egy fiatalember, aki eltette egy darabot abból a Sztálin szoborból, amikor ledöntötték, és jelentkezett 2014-ben, hogy szívesen odaadná, hogy amikor újra öntjük az Andrássy szobrot, akkor legyen benne az eredetiből is legalább egy kis darab. És 2016-ban felavattuk ezt a szobrot, benne a Sztálin szobor, az eredeti Andrássy szobor egy darabjával. Ilyen is csak a magyar történelemben van. Micsoda sorsok, micsoda történelem, micsoda nagyságok. És nézzünk most egy, hogy ellenpélda, döntsék el önök, nézzünk egy másik példát. Eötvös József példáját, akinek a közéleti pályafutásában szintén van két ilyen fordulat, a sok más fordulat mellett, hiszen ő is kétszer volt első miniszter Magyarországon, első kultuszminiszter. Először Gróf Batthyány Lajos kormányában, másodszor pedig a kiegyezés után Andrássy Gyuláéban. És ebben a néhány évtizedben a két miniszterség, a halálos ítélet és a miniszterelnökség között mennyi minden történt ezzel az országgal velünk. Vesztes szabadságharc, detronizáció, vereség, hajnaú, rémuralma, vakkorszak, és végül a kiegyezés, amiért Báró Eötvös József nagyon sokat tett. Az egyik legfontosabb morális tette mégis mindezekben, legalábbis ez az én ítéletem erről, hogy Eötvös József tudott távol is maradni. Tudott távol maradni a politikától, a közélettől, akkor, amikor úgy gondolta, hogy az nem felel meg annak, amit ő képvisel. Amikor nem felel meg az elveiben, amiben részt kellett volna venni, akkor nem vett részt. Ez éppen a szabadságharc volt. Ő akkor egyfajta
passzív visszavonulást választott, tanulmányokat, az irodalomnak, a kultúrának szentelte magát a bajoroknál Münchenben. És hogyha ugrunk egy nagyot, ismerjük a 21. századnak azt a gyorsító, kényszerítő sodrát, amelyik azt mondja nekünk, vegyél részt mindenben. Tele vagyunk félelemmel, hogy mindenütt ott kellene lennünk, mindenben részt kellene vennünk, amiben lehetőség van, mert a végén még a rövidebbet húzzuk, kevesebbek leszünk. Micsoda bátorság ilyenkor azt mondani, hogy én nem veszek részt, mert ez nem az én dolgom, nem egyezhető össze az erkölcsi elveimmel, nem egyezhető össze a közéleti meggyőződésemmel, vagy nem egyezhető össze a közösségnek az érdekeivel, amelyet képviselek. Ez nem csak elhűség kell, önmagunkhoz és elveinkhez való hűség is kell. A bárótól ezt is megtanulhatjuk, tudott kívül maradni. Tudott kimaradni, mert megvolt benne ehhez az erkölcsi erő. De a kiegyezésben ott volt, mert a programot belülről írta, nem kívülről írták neki elő. És így maradandót alkotott, gondoljunk csak arra a dicsőséges korszakra, arra a néhány évtizedre a kiegyezés után. A báró, aki nem akart mindig mindenütt ott lenni. Ez a mi kiváltságunk, az utókor kiváltsága, hogy ilyen nagyságok, és sorolhatnánk Széchenyi és Kossuth, Deák és a többiek, ők a mi szemléletünkben, most már a gondolatainkban összetartozhatnak. Nem kell kibékítenünk az ellentéteket, de meg szabad értenünk. Szabadságharcosok és kiegyezők. Jól mutatja ezt a mostani ünneplés is, az összetartozást. A 20. század történelmi drámái nyomán szívesen elkerültük volna, világ nemzetté lett magyarság közösségeinek köszönhetően, talán csak az Antarktisz leszámítva minden kontinensen előveszik ma este és holnap a kokárdát, a nemzeti szín zászlót, a fáklyát vagy a mécses meggyújtják, emlékművet koszorúznak, felidézik mindazt, amit a magyar szabadság ügye jelent a számunkra. Nemzeti ünnepeink egyik legfontosabb, egyszer s mind legszebb része, amikor köszönetet mondunk azoknak, köszönetet mondunk önöknek, akik fontos dolgokat tesznek hozzá a nemzet életéhez. Ilyenkor láthatjuk igazán, milyen gazdagok vagyunk valójában. Akik élnek a felkínált lehetőségekkel, és építenek, értékeket hoznak létre, ők a mi gazdagságunk, önök a mi gazdagságunk. Napjainkban a közbeszédet, ami egyre inkább azonos a politikai kommunikációval, gyakran látjuk háborúnak, mert az is. Talán sohasem hallottunk ennyi rosszat a politika szereplőjéről, talán soha nem hallottunk, láttunk ennyi rombolást, ennyi szellemi környezetszennyezést. Ezekben az időkben különösen fontos, hogy a rombolás mellett ahelyett meglássuk az építést. Lássuk a létrehozott értékeket, az elharsolt nemek mellett a kimondott igeneket. Lássuk és értsük, rombolásból nem születhet sem jelen, sem jövő. Csak építkezésből születhet olyan jelen és jövő, amiben élni lehet, és amiben élni szeretnék. És ha látjuk az építést, akkor látunk el az építőket is. Önök ma keresztet kapnak a mellkasukra. De ennek van egy előfeltétele, egy előzménye, előtte már vállukra vagy a hátukra vették a keresztet. Azt a küldetést, azt a munkát, azt a feladatot, amelyet nem elsősorban a megélhetőségük végeznek el, hanem egy magasabb rendű cél érdekében. Ma egyszerűen azt mondjuk, a nemzet javára. A kereszt a kereszténységen felépülő Európa egyik legősibb jelképe. Egyszerre jelenti a küldetést, amit be kell töltenünk, és annak a súlyát, a nehezét is, amit hordanunk kell azért, hogy alkossunk, hogy alkothassunk.
igazi alkotás nem jöhet létre ilyen kereszthordozás nélkül. Mert a küldetés egész embert kíván, odaszállást, elkötelezettséget, kitartást, bátorságot és hűséget. Küldetés nem lehet csak önmagunkért teljesíteni, amint senki sem él önmagának, és senki sem hall önmagának. Minden, amit teszünk, visszhangot ver körülött, a körülöttünk élők között, és a nagy teljesítmények visszhangja nemzedékről nemzedékre szól. Ma itt ilyen teljesítményeket köszönhetünk. Abban a keresztben hátra lehet ma önöknek köszönetképpen átadunk, az önök küldetését látjuk. A küldetést, amit önök sikerrel töltenek be, és miközben sok mindent hozzátesznek egyes emberek, egész közösségek, végsősorban a nemzet életéhez teszik hozzá. Az önök mindennapjai így teljesednek be, és így mutatnak önmagukon túlmutató értelmet. Köszönjük, hogy önök vállukra vették a saját keresztjüket, a saját küldetésüket, és azt hordozzák az ügyhöz méltóan. Viseljék büszkén a tiszti keresztet, a lovak keresztet és az érdem keresztet a mellkasukon. Tisztségük van, önök a magyar kultúra, a magyar nemzet lovagjai, és megérdemelték, ezért kapják mindezt. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, kedves ünneplők! A világ újra mozgásba jött. Európában valahogy elérkezik valami fajta új népek tavasza. A változás már most is szemmel látható. Újra előkerült a régi mondás, lehet, hogy mindennek meg kell változnia, hogy minden a régi maradhasson, vagy pontosabban visszajöjjön az a régi, az az igazi, a fundamentum. Európa keresi önmagát, keresi azokat a pontokat identitásában, történetében, kultúrájában, amelyekre támaszkodhat. A kérdés, amelyre válaszolnunk kell itt Magyarországon és Európában is hasonló 1848-49 kérdéseihez. Hogyan őrizhetjük meg a hazát és nemzetünk közösségét? Hogyan lehetünk versenyképesek Európában és a világon? A közös, a magyar és a közös európai kultúrát, életmódot, szabadságot mit tehetünk érte? Melyek a változásoknak azon útjai, amelyek nem csak a megmaradást, hanem a gyarapodást is szolgálják? Mert aki nem gyarapszik, az zsugorodik. Válaszokra van szükség. Válaszokra, melyeket csak együtt adhatunk meg, a közös szabadságot és az összetartozást együtt átélve. Újra eljön az idő, amikor meg kell védenünk azt, ami a miénk, és gyarapítanunk kell. Ezeknek a dolgoknak talán még az elején járunk, azokban az időkben, amikor az igazságot kimondani, az árral szemben úszni, ma még bátorságot kíván. Tisztelet a bátraknak, akik 1848-ban is vállalták, és tisztelet a bátraknak, akik ma ezt vállalják. Köszönöm, hogy ma itt vannak a közös szabadság és az összetartozás jegyében. Isten éltesse önöket!